Dicsértessék a Jézus Krisztus! Áldás, békesség! Erős vár a mi Istenünk! Erős vár a mi Istenünk! Együtt látva többet látunk. Te vagy a fény a szívemben, Jézus. Konferencia a keresztény egyházakban szolgálatot teljesítő látássérült személyek, illetve a látássérült személyek körében szolgálatot teljesítő emberek, valamint civil szervezetek megismertetéséért. Az Együttlátók Alapítvány 4. alkalommal szervezi meg ezt a konferenciát, amelynek mottója a következő. Mert nálad van az élet forrása, és a te világosságod által látunk világosságot. 36. Zsoltár, 10. vers. 2025. október 17-e van. Ennek a konferencia időpontjának az aktualitását több dolog is adja. Az egyik, hogy október hónap a látás hónapja. Továbbá október 15-e a Fehér-Bot nemzetközi napja. Ezen kívül október 18-a Szent Lukács ünnepnapja, aki az evangéliumokban orvosként vált ismertté, és orvosi szemmel írta meg emlékeit, visszaemlékezését Jézus Krisztusról és az ő csodatetteiről. Október 28-án emlékezünk dr. Batthyány Stratman László születésnapjára, aki szemorvos volt az előző század első felében, és nagyon sokat tett a szegény emberekért és a látássérült emberekért. És ezt a konferenciát rajtuk kívül Hummel Kornél atya pártfogásába ajánljuk, aki az 1945. január 17-én vértanúság hírében hunyt el. A vakok papja volt, és a szeretet áldozataként tartjuk számon. Az Együttlátók Alapítvány ezen konferenciájának a célja az, hogy megismerkedjünk olyan személyekkel, akik a keresztény egyházakban szolgálatot teljesítenek, és a látássérült emberek lelki gondozásának jó gyakorlatairól tudnak valamit mondani nekünk. Ezen kívül olyan látássérült emberekkel is, akik maguk is szolgálatot teljesítenek az egyházukban, közösségükben, továbbá bemutatkozási lehetőséget biztosítsunk civil szervezeteknek, amelyek részben vagy egészében tevékenységükkel támogatják a vallásukat gyakorló látássérült embereket. Nagyon nagy szeretettel köszöntöm mindazokat, akik az Együttlátók Alapítvány székhelyén itt és most személyesen jelen vannak. Elfogadták a meghívásunkat és felkérésünket egy-egy előadás megtartására, és nagy tisztelettel és szeretettel köszöntjük azokat is, akik a Facebook közvetítés révén részesülnek ebben az eseményben. Erről az eseményről hangfelvétel is készül, amelyet mindjárt elindítok. A hangfelvétel később fog felkerülni megvágást követően az Együttlátók Alapítványnak a YouTube csatornájára. A konferencián 7 előadást fogunk meghallgatni, ezeket az előadásokat 10-12 percben terveztük, és az előadások után kérdezési lehetőséget is biztosítunk azok számára, akik itt jelen vannak. A 4. előadás után egy pici szünetet fogunk tartani, és úgy következik majd az 5., 6. és 7. előadás. Nagy tisztelettel és szeretettel felkérem első előadónkat, Horváth Eszter, a Felső Vízivárosi Szent Anna plébánia Caritas vezetőjét,
aki nyugdíjas matematika és fizika szakos tanár is egyben, és előadásának a címe Miért jó vendéget fogadni személyesen, esetleg digitálisan, a látássérültek lelki alkalmain. Szeretettel köszöntöm az itt jelenlévőket és a Facebookon társainkat ennek a műsornak, illetve majd a szerkesztett változatának a nézői között. Örülök, hogy most már többedik alkalommal lehetőségünk van arra, hogy egymással szót váltsunk és egymással jó tapasztalatokat megosszunk. A Felsővízivárosi Szent Anna plébánia az 1980-as évek végétől a látássérültek lelki gondozásával foglalkozik, és ennek része az is, hogy minden első szombaton egy félnapos lelkinapon, tehát egy délelőttön vesznek részt a felnőtt látássérültek. Én az utolsó 5 évben vagyok ennek az alkalomnak a vezetője, szervezője, és ez az időszak többek között a Covid időszaknak a idejét is jelentette a 2020-as évek esetében, tehát ezeknek a programoknak a megszervezése, ötletek találása még inkább nehéz volt, és akkor én visszagondoltam arra, hogy hát a Fehér Anna nővérnek a időszakában mindig tudott meghívni egy-egy ismerős papot, aki a látássérültjeinknek sok mindenről beszélt, sok mindenre tanította őket, de a 2020-as év erre nem alkalmas, illetve nekem sincs akkora ismerettségem, hogy olyan könnyedén mondjam azt, hogy ehhez vagy ahhoz a paphoz oda megyek, és azt mondom, hogy 10-15 látássérült emberrel töltsön el egy délelőttöt. De ugyanúgy, hogy egy családban nem jó, hogyha egy közösség csak magára figyel, és csak a maga körein belül éli az életét, hanem szükség van arra, hogy időnként embereket fogadjon, és időnként ő is elmenjen vendégségbe, és más embereknek a nézőpontját, látókörét, véleményét meghallgassa, és elgondolkozzon rajta. Azt mondtam, hogy nem lehet gond az, hogy minden alkalommal legyen meghívott vendégünk. 2020-ban még csak azt tudtam mondani, hogy ezt digitálisan tudjuk megtenni, és minden alkalommal azt is mondtam, hogy ennek a napnak a vendége, ez az atya, az az atya, és nagyon jó dolgokat tudtam erre az alkalomra hozni, laptoppal és hangszóróval. Néhány ilyen nevet mondanék, és azokat a gondolatokat is, amiket nem az én számból hallottak, hanem hitelesen azoknak az embereknek a szájából. Most visszanéztem az archívumba, és az első ilyen Nemes Ödön atya jezsuita szerzetes volt. A videónak az volt a címe, hogy a radikálisabb krisztusi életvitel. Kérdések és feladatok a 3. évezredben. Azt tudni kell, hogy Nemes Ödön atya Japánban volt évtizedekig szerzetes, és a rendszerváltás idején jött haza Magyarországra, és egyrészt jezsuita szerzetes volt, másrészt a Távol-Keleten eltöltött évtizedek meghatározták a hozzáállását és a hitének az erősségét. Néhány gondolatot mondok, ami ebben a videóban előkerült, és ami a mi gondolkozásunkat és beszélgetésünket akkor erősítette. Ha már elköteleztem magam, ez az elköteleződés legyen komoly. Nem csak szerzetes, hanem egyszerű hétköznapi ember is lehet radikális krisztusi követő. Mit is jelent ez? Igaz, hogy a Jézus azt mondja, hogy ő érte hagyjon el mindent, ismerjük az evangéliumi szavakat, de ott van Lázár, Mária és Márta, ők nem mindent adtak föl, mégis a történetükből érezzük, hogy ők radikális Krisztus követői, radikális Jézus hívők voltak. Azaz, mi számunkra is ott van a kérdés, hogy vajon milyen módon tudjuk Jézust követni a mi hétköznapi életünkben radikálisan,
de nem szerzetesként, nem papként, nem szerzetes nőként. Itt az a kérdés, hogy engedem-e, hogy Isten szava megérintsen, mit mondok szavakban, és mi van az én zsigereimben az evangéliumokból. Érzem-e, hogy kihívást kapok, ha az evangéliumot olvasom. Ez egy nagyon szép videó, és sok mindenen tudtunk elgondolkozni. Minden embernek szüksége van erre, de egy látássérült embernek különösen szüksége van arra, hogy legyen abban hite, hogy őt is komoly dolgokra hívja az evangélium, és komoly dolgokra hívja Isten. Aztán egy későbbi alkalom, Lukovics Milán atya, ő ferences. Ugye mind tudjuk, hogy egy jezsuita életszemlélet és egy ferences életszemlélet között különbség van. A cím is mutatja ezt, az volt a videónak a címe, hogy Isten, aki kezünkbe adja önmagát. Azaz, Milán atya arról elmélkedett és arra tanított minket, hogy Isten nem számunkérésre készül az emberrel, hanem csecsemőként adja az ember kezébe önmagát karácsonykor, és még nem csak a jó emberek kezébe adja magát, hanem élete végén, amikor keresztre feszítik, akkor a rosszak kezébe is odaadja magát, mert Isten mindenható, mindentudó, és nem mond le a megbotló, a gonosz emberről sem, hiszen ott van Saul, aki ugye nézi Istvánnak a megkövezését, Isten megszólítja, és ő belőle a népek apostola lesz. Aztán Fábri Kornél atya is velünk volt, ő több esetben is a témánkhoz tartozott. Azt is mondanám, hogy ebben az 5 évben többször volt hittanárunk, mert a Misevrok című sorozata a 3 évadban is szentmiséről, ünnepi liturgiákról, szentségekről és szentelményekről szóló videói, azok sok gondolkodnivalót adtak. Minden alkalommal ezt úgy igyekeztem szervezni, hogy ne az legyen, hogy meghallgatunk egy videót, azt mondjuk, hogy igen, ez nagyon okos volt, hanem ez mindig egy beszélgetésnek, egy párbeszédnek a kiinduló pontja is volt, azért, hogy ha valóban ott ült volna a vendégünk, akkor nyilván ővele társalgottunk volna és beszéltünk volna. Ez ilyen módon nem valósulhat meg egy ilyen videó esetében, de az, hogy mi a magunk között föltegyük azokat a kérdéseket, amelyeket talán föltennénk az előadónak is, ez nagyon sokszor előfordult. Itt 3 példát mondtam, de vendégünk volt Böjtje Csaba, vendégünk volt Vászegli Asszék, Székely János, Gyökösi Bandi bácsi, aztán még Érdi Tamás vak zongorista is, aki nem csak zongorázva, hanem egy nagyon szép report videó is fönt van az interneten, azaz, tehát ilyen értelemben is egy vakember is tanúságot tett a mi alkalmainkon. Aztán, ahogy kezdtem belejönni abba, hogy ilyen alkalmakat hogyan is vezessek, és hogy hogyan is alakítsuk ezt a közösséget, akkor mertem élő meghívottakat is elérni. Ebből talán 3-at emelnék ki. Volt nálunk korábban egy pap, Lag Gábor atya, akit úgy éreztem, hogy nagyon jó viszonyt tud kialakítani a látássérültekkel is. Őt hívtam meg az egyik ilyen alkalommal, és ez már a személyes beszélgetésnek is teret adott. 3 dolgot emelnék ki ebből a találkozásból. Egyrészt, miután ez egy húsvét közeli alkalom volt, ezért kaptunk tőle egy nagyon részletes és nagyon jól használható lelki tükröt. Erről egyrészt jó is volt beszélgetni és alkalmazni, és a rózsafüzér imához is, ugye úgy szoktuk imádkozni, hogy egy titok, és ugye mind a 10 üdvözlégyhez ugyanazt a mondatot illesztjük be. Őtőle kaptunk egy olyat, ahol
minden egyes, a 10 üdvözlégyhez mindegyikhez külön történet, tehát az azt jelenti, hogy ilyen módon, aki ilyen módon is imádkozza a rózsafüzért, az az evangéliumot sokkal részletesebben is fölidézi a rózsafüzér imádságnak a keretében. És akkor, amikor sikerült meghívnom valamelyik atyát, akkor ezek az alkalmak mindig arra is jók voltak, azt is, hogy gyónási lehetőségek is adtak adventben vagy húsvétban, és ez azért is jó, mert ott ugye le tud ülni egy látássérült azzal az ember, és tulajdonképpen nem az van, hogy az idézőjelben szorít az idő, hanem úgy egy komolyabb beszélgetésnek lehet az alapja ez. Aztán Szitás József atya, egy nyugdíjas atya, aki Dél-Magyarország valamelyik részén, ilyen kisebb falvakból jött ő. Nálunk egyik vasárnapi misén együtt misézik a Domi atyával, illetve hogyha valamikor helyettesíteni kell, akkor helyettesít. Őt többször is hívtam már meg, mert jó értelemben mondom ezt a szót, és idézőjelbe téve, a jó falusi plébános gondolatai és szavai jutnak ezeken az alkalmakon hozzánk. Könnyen szóra bírja ezt a közösséget, és úgy látom, hogy amikor a mieink jönnek, akkor mivel nagyon figyelmesen beszélget a látássérültekkel, ezt sokan kihasználják ezt az alkalmat, azt a könnyed, oldott módon tud beszélgetni a mi látássérültjeinkkel. És akkor harmadik alkalommal mondom Bibel József atyát és Marcsit, akik eljöttek hozzánk ebben az évben. Nagyon jó volt, hogy azzal, hogy a Együttlátók Alapítványtól is jöttek 4-5 talán, az azt jelenti, hogy ez egy bemutatkozást is jelentett, azaz körbe mentünk, és mindenki önmagáról mondott valamit. Akkor, amikor mi jövünk össze, akkor nem feltétlenül mindig mondunk valamitől, és jó az, hogyha valaki úgymond összeszedi azt, hogy ő most mit tart fontosnak a másik ember előtt, és nagyon jó emlékek vannak arról, hogy a Szentlélek ajándékairól hogyan is beszélgettünk azon az alkalmon. Aztán a látogatásnak, vendéglátásnak még egy alkalmáról szeretnék beszélni. A Batthyány Stratman otthonba is el szoktunk menni, most már 3-szor voltunk ott, mi látogattunk, és ők pedig karácsonykor szoktak eljönni hozzánk karácsonyi pásztorjátékot előadni, és ilyenkor a vendégünk és a misét az Erdő Péter szokta tartani. Ezek az alkalmak is közösséget építik. Most az előző szombaton voltunk fönn az otthonban, és mivel ide ezzel a témával jöttem, őtőlük megkérdeztem azt, hogy a vendégségtől mit várnak, és hogyha vendégségbe mennek, vagy vendéget fogadnak, akkor mit is fogadnak, és nagyon szépen elmondták azt, hogy a mieink is, meg az ottani látássérültek is, hogy másik embert megismerünk, a másik embernek adunk is, lelki értelemben is, és hogy ezzel a közösségeinket építik. Én talán ezt szerettem volna itt elmondani, és az evangéliumnak a nagy látogatásaira is utalva, ugye Ábrahám és a vendégei, vagy Mária látogatása Erzsébetnél, vagy Jézus Simon házában, ezek is mutatják azt, hogy az evangélium is ráirányítja a figyelmet arra, hogy a vendéglátás és a vendégszeretet az mit is jelent az ember életébe. Köszönöm mindenkinek a figyelmét. Köszönjük szépen, és van lehetőség kérdezni Esztertől, hogyha szeretnétek. Azt szeretném kérdezni, hogy még működik még a könyvtár? A következő, hogy ott van egy olyan szoba, amiben nagyon sok breírásos könyv és kazetta van. De pont ez olyanra kérdeztél rá, ami egy nagy kérdés számomra, ugyanis ezek borzasztóan porosak és elhasználódottak szerintem.
Tehát az nagy kérdés, tehát én tőlem onnan még nem kért senki könyvet, és nem kért kazettát az elmúlt 5 évben. Tehát azt tudom mondani, hogy nem működik, de potenciálisan ott van, de egyszer ezt át kellene néznünk, és döntést kellene hoznunk arról, hogy ennek mi a sorsa, és hogy tudjuk-e használni, vagy milyen módon tudjuk használni. És most is még minden hónap harmadik vasárnapján van a látássérültek miséje? Másodikon. Másodikon. Tehát úgy van, hogy második szombaton van a délelőtt a lelki nap, és akkor a rákövetkező vasárnap van a 11 órás szentmisén a látássérültek olvasnak, és utána pedig a szentmise után pedig van egy agapé. Úgyhogy ha ezt ismered, akkor szeretettel látunk mindenkit ezeken az alkalmakon, akár a szombaton, akár a vasárnapi szentmisén. Annyi gondolatom van, hogy a kazettáknak a digitalizálása esetleg itt van a Dankó Pali, ez csak egy gondolat, igen. Hogyha esetleg összejönnél Eszterrel, Pali, vagy egymással, akkor szerintem az lenne az egyik jövő útja, hogy ezeket a kazettákat digitalizálni és elérhetővé tenni valamilyen módon. Meg fogom nézni, tehát az én lelkemet ez nyomja, ugyanis az agapéhoz való dolgok ott vannak, és mindig látom, amikor belépek ide. Szerintem egy kazettát meg kell hallgatnom, hogy egyáltalán ezeknek a fizikai minősége vajon még a meghallgatás állapotában van-e. Bizonyos értelemben javíthatók ezek, hát, ugye Pali? Rossz hanganyagot nem szívesen hallgatják az emberek, ha rossz minőségű. Meg fogom, tehát erről olyanra kérdeztetek rá, amit meg kell nézni, és nem tudok addig mondani semmit, de a kérdés az jogos és értékes. Köszönjük a felvetést, és hogyha ebből lehet valami, akkor szívesen az elérhetőséget kölcsönösen egymás felé majd biztosítjuk. Köszönjük. Neked lett volna még kérdésem. Csak az, hogy rögzítik-e ezeket az előadásokat, illetve az online beszélgetéseket. A következő, ugye ez ez nem az van, hogy én Székely Jánost meghívom, hogy online lépjen be. Ezt 10 emberhez nem teszem. A Covid óta azért is rengeteg előadás van fönt. És én azok között, a videók között keresek. Tehát a Székely János nem tudja. Nem tudja. Hátam mögött. Tehát a hátam mögött. Most tudja meg. Igen. Tehát vagy a Bőte Csaba, nem tudja, de mindig olyat választok, ahol valahol előadást tartott, valahol a Nemes Ödönatya is valamilyen tehát ilyen jezsuita alkalommal szerintem egy olyan félórás előadást tartott, olyan, mintha mi beültünk volna oda arra az előadásra. És a másik kérdésem az lett volna, hogy technikailag hogyan tudják elérni az előadásokat, illetve hogyha online vagytok, egyáltalán milyen technikai jártasságok a közösségtagoknak? Következő. Tehát csak olyan értelemben online, hogy én ott egy teremben vagyok, a Marcsék ezt látták, én a laptopomot viszek 2 hangszórót, és akkor én ezt lejátszom. És van levelező listánk, és akkor én a levelező listára ezeket a videókat fölteszem, hogyha valaki még egyszer meg akarja hallgatni. De mi ott élőben vagyunk, tehát majdnem olyan, mint hogyha... Tehát csak a Székely János nem tud arról, hogy ott ül közöttünk. Tehát ennyi. Jó? Igen, nézés lehet. Természetesen. Ki az, aki támogatja ezeket az alkalmakat? Tehát a helyi gyülekezet, ahol vagytok, ő a támogatója? Például említetted, hogy szeretett vendégségen is részt vesznek. Igen, tehát annyi, hogy a plébánián vagyunk, és amit erre a szeretett vendégségre veszünk, azt a plébánia fizeti, illetve az érsekségtől kapunk minden évben valamennyi összeget támogatásként. És de ez szerintem, hogyha nem, bocsánat, így mondom, hogyha nem kapnánk, akkor is a plébánia megengedhetné magának azt, hogy ezeket az alkalmakat finanszírozza. Köszönöm. Nagyon szépen köszönjük. Köszönöm.
Köszönjük Eszternek, hogy digitálisan is és személyesen is vendégeket fogadnak a látássérültek lelki napján, és Eszter személyesen eljött erre a meghívásra itt most az Együttlátók Alapítvány székhelyére. És köszönjük azt is, hogy a szívünkre helyezted Nemesügy Ödön atya gondolatát, hogy komoly dolgokra vagyunk meghívva, akár látunk, akár nem látunk. Komoly dolog lesz a következő előadásban is, szemléletformálás a református teológián. Az előadást Nógrádiné Kovács Alexandrától hallgatjuk meg, aki a Magyar Református Szeretett Szolgálat Alapítvány vakmisszió misszióvezető lelkipásztora. Köszönjük szépen előre is! Én is nagy szeretettel köszöntöm az itt jelenlévőket, és azokat is, akik a Facebookon keresztül követnek bennünket. A református vakmisszió egyik feladatának tartja azt is, hogy szemléletformáló foglalkozásokat tartsunk a látó társadalomnak. Ezt már egészen picikortól fontosnak tartjuk, óvodásoknak egy mesefoglalkozás keretében, majd iskolásoknak, egyetemistáknak, pedagógusoknak, felnőtteknek is tartunk ilyen foglalkozásokat, és minden esetben a korcsoport figyelembevételével. A célunk az az, hogy betekintést adjunk a közösség tagjai számára a látássérültek életébe, hogy a résztvevők hozzáállását, viszonyulását pozitív irányba segítsük. És ennek részeként az általános információkon túl nagy hangsúlyt fektetünk a saját élmény megszerzésére is, illetve munkatársaink személyes tapasztalatainak átadására is. Munkatársaink, akik tartják ezeket az alkalmakat, maguk is látássérültek, felkészült és elhivatott szakemberek, és kellő jártassággal rendelkeznek a szemléletformáló alkalmak lebonyolításában. A közvetlen célunk, hogy az általános jellegű információk mellett egy olyan hasznos és mindennapokban is használható ismereteket adjunk, amely által a látó majd bátrabban közeledik a látássérült személy felé. Gondolatokat, érzéseket indítunk el a résztvevőkben, amely másfajta megközelítésben mutatja meg a világot, miközben erősödik a résztvevők elfogadó képessége és empátiája. Jelen előadásomban a református teológiákon tartott alkalmakat fejtem ki bővebben. Van olyan református teológia, ahol egy délután keretén belül tartunk szemléletformáló foglalkozást a teológusoknak, és nem egyszer előfordult már az, hogy a délután keretén belül bemehetünk a Vakok Intézetébe, ott találkozhattak az ott dolgozókkal, a bentlakókkal, beszélgethettek látássérült emberekkel is. Más teológiai oktatás keretén belül, nevezetesen itt most a kolozsvári teológiára gondolok, a hallgatók 1-2 hetet tölthetnek el a református társadalmi misszióknál, egészségedre, Marcsi, és a társadalmi missziókon belül a vakmissziónál is akár több napot tölthetnek el, és gyakorlatot szerezhetnek, és akár egy-egy bibliaórát is tarthatnak a Vakok Állami Intézetében. A Debreceni Református Hittudományi Kar abból a szempontból kiemelkedő, mert ott minden évben egy féléves szemináriumot hirdetnek meg a tanárok, a teológusok számára, amelynek címe Egyházunk akadálymentesítése. Ezt a szemináriumot a Vak és a Siket Misszió együtt tartja, szervezi, és a szeminárium során az alábbi tematika szerint haladunk. Először is egy általános bevezetést kapnak a hallgatók a fogyatékossággal élő személyekkel kapcsolatban.
majd a fogyatékos tanulók oktatásának jogi aspektusaival is megismerkedünk. Egy külön előadást szentelünk arra, hogy bevezetést kapjanak a siket kultúrába, a siket emberek világába, ugyanígy szintén a látássérültek életével kapcsolatban is. Aztán kitérünk a siket misszió, illetve a vakmisszió szolgálati területeire, és még külön alkalmat szentelünk arra, hogy hogyan közeledjünk feléjük, és hogyan lelki gondozzuk őket, siketeket és vakokat. Külön alkalmat szentelünk azoknak, amikor a református egyházban olyan inkluzív alkalmak vannak, amelyek az esélyegyenlőségről szólnak, ezekről is szó esik a szeminárium során. Illetve az egyik alkalom keretén belül ellátogatunk a debreceni Immanuel otthon és iskolába, és itt a gyógypedagógus és szociálpolitikus intézményvezető asszony, Juhász Zsófia, betekintést nyújt az intézmény működésébe, és a hallgatók találkozhatnak is az intézménybe járó fogyatékossággal élő személyekkel. Ezentúl szó esik az autizmussal élő személyekről és az értelmi fogyatékossággal élő személyekről is. Kik tartják ezeket a foglalkozásokat? Tartják vakok, siketek, lelkipásztorok, gyógypedagógusok és jelnyelvoktatók is. Előadásomban még az általunk tartott alkalmakról szeretnék egy kicsit bővebben beszélni. Általában mindig bemutatkozással kezdünk, és feltesszük a kérdést, hogy ki találkozott már látássérült emberrel, siket emberrel, milyen benyomásaik vannak. Szó esik magáról a látássérülésről, az ehhez kapcsolódó sztereotípiákról, szóba kerülnek a szembetegségek, és miután ugye a foglalkozást maguk is, tehát látássérült munkatársak vezetik, így a saját történeteiket, élettapasztalataikat is megosztják a hallgatókkal. Ezt követően minden esetben lehetőséget biztosítunk a kérdezésre, és igyekszünk interaktív módon is bevonni a hallgatókat. Minden alkalom során kiemeljük, hogy nincsenek tabu kérdések, és aztán ahogyan így haladnak a sorozatnak az alkalmai, így egyre őszintébb légkör alakul ki, és a munkatársak mindig megosztják velünk azt, hogy egyre bátrabbnak tűnő kérdések is elő szoktak jönni. Az előadás és a beszélgetéseket követően az egyetemistáknak lehetőségük van kipróbálni szimulációs szemüvegeket, fehérbotot és sok más beszélő eszközt is. Természetesen kitérünk arra is, hogy az egyházunkban, a gyülekezeteinkben hogyan és miként segíthetnénk a látássérült embereket, és megismerkednek az audiobibliával, a nagybetűs, illetve a Braille bibliával is. Megmutatjuk nekik a helyes látóvezető technikát, és általában azt ki is próbálhatják, mindenki lesz vezető és vezetett, és egy csoportos beszélgetés alkalmával meg is osztjuk a tapasztalatainkat, hogy milyen volt vezetőnek lenni, és milyen volt vezetettnek lenni. A foglalkozás részét képezi az is, hogy megismerjék a Braille írás-olvasást. Braille ABC-t adunk nekik, és szokott lenni egy olyan feladat, hogy egy-egy szót leírunk pontírásba, és kérjük őket, hogy fejtsék meg, és így gyakorolhatják a Braille írás-olvasást is. Természetesen átbeszéljük a vakmisszió szolgálati területeit, amennyire nyitottak, igyekszünk őket a szolgálatba bevonni, és arra is kitérünk, hogy hogyan válhat egy gyülekezet látássérült embereket is befogadó gyülekezetté. Miért is tartjuk mindezeket, és miért fontos? Mindezek célja minden esetben az, hogy a teológiáról kikerülő lelkipásztorok úgy kezdjék meg a szolgálatokat, hogyha a gyülekezetbe érkezik egy látássérült ember, akkor ez ne hideg zuhanyként érje őket, hanem a lelkész megfelelő módon segítse és támogassa a látássérült embert.
És én azt gondolom, hogy a református vakmissziónak ez is talán az egyik legfontosabb célja, hogy a látássérült emberekkel megismertessük az Úr Jézust, megtérésre hívjuk őket, és hogyha nyitott a látássérült személy arra, hogy a lakóhelyéhez közeleső református gyülekezetbe járjon, akkor mi ebbe őt segítsük. Nem elszigetelni akarjuk őket, nem az a fő cél, hogy a vakmisszió legyen az ő gyülekezetük, mi egy ilyen kiinduló pont legyünk, és aztán őket továbbítsuk a lakóhelyükhöz közeleső gyülekezetekbe. Van egy olyan mondás, és ezzel zárom a gondolataimat, hogy a jó pap holtig tanul. És sokszor az a tapasztalatunk, hogy nem lehet elégszer ilyen alkalmat szervezni, és nem lehet elégszer erről a témáról beszélni, és ezt gyakorlattá is tenni. És olyan csodálatos, amikor Isten úgy munkálkodik, hogy olyan gyülekezetbe hívnak bennünket, szemléletformálót tartani, ahol a lelkész a teológián ismert meg bennünket, mert hogy van erre is példa, hogy a teológián találkozott velünk először, ott hallott a vakmisszióról, hallott a szolgálatainkról, ott már volt egy kapcsolódási lehetőség, és amikor a teológus kikerült a gyülekezetbe, immár lelkészként szolgált, akkor meghívott bennünket, és a gyülekezet tagjai felé tudtunk szolgálatot tenni. Megköszönöm a figyelmet, és akkor várom a kérdéseket. Nagyon üdvözlöm a kezdeményezést, azt gondolom, hogy hiánypótló, mert hogy sajnos az evangélikus egyházban is így van, hogy a lelkészek nem tudnak mit kezdeni azzal a helyzettel, hogyha egy látássérült bekerül egy gyülekezetbe. Általánosságban sajnos ez, nem tudom, a katolikus egyházban ez mennyire van így, de én is így tapasztalom. Úgyhogy szerintem hiánypótló ez a fajta szolgálat, úgyhogy hajrá, hajrá! Köszönjük! Én azt kérdezném, hogy a gyülekezetben szolgáló lelkipásztoraitok fordulhatnak hozzátok segítségért, tanácsért, illetve szemléltető eszközökért? Természetesen igen. Jó sok eszközünk van, és nem egyszer volt már arra példa, hogy ezt kölcsönkérték, vagy meghívtak bennünket, és akkor vittük magunkkal, és akkor ki lehetett próbálni, meg lehetett nézni. Úgyhogy igen. Lehet minket is hívni, eszközöket is kérni, és bibliákat is kérni. Jövőre azt tervezzük, hogy kiadunk néhány pontírásos bibliai könyvet, elkezdjük nyomtatni a bibliai könyveket. Tavaly év végén vásároltunk egy nyomtatót, és ez a terv, hogy adjunk ki könyveket, hiszen a bázisunkban már elfogytak az például az evangéliumok, és ezeket muszáj tolni, mert hogy Bibliára mindig van szükség. Úgyhogy a gyülekezetek ezt is kérhetik, nagybetűst is, pontírásost is. A nagybetűs szentírás is házilag adjátok, kinyomtatjátok, vagy azt úgy maga a református egyház készített? Igen, a Calvin kiadó készíteti a nagybetűs bibliai könyveket, minden évben bizonyos mennyiséget tőlük megvásárolunk. Mi erre külön keretet szánunk, hogy ezeket meg tudjuk vásárolni, és a látássérülteknek ingyenesen tudjuk ezt adni. Ezt megkérdeztetem, mert nem láttam még ezt az új formációt, hogy hány kötetes nagybetűs Biblia. Pontos számot nem tudok mondani, de például külön vannak a páli levelek, külön vannak az evangéliumok, és olyan könyvéből 2 van. Úgyhogy azért az is elég terjedelmes, hasonlóan, mint a Braille Biblia. Igen. Nekem van egy kérdésem, hogy a meghíváson túl milyen módszerrel keresik azokat, ahol találják meg a helyeket, ahova érzékenyíteni mennek. Igen, tavaly például azt csináltuk, hogy Pest megyében az összes óvodának küldtünk egy felhívást, van egy bizonyos reklámanyagunk,
amelybe felajánljuk a szolgálatunkat, ingyenesen megyünk, tehát nem kell az intézménynek semmilyen térítést befizetni, és akkor így érkeznek a meghívások, illetve a másik a szájhagyomány útján, mert hallják, hogy nagyon jó, amit a munkatársak csinálnak, és az intézmények egymásnak adják át ezt a hírt, és így hívnak minket. Örömmel mondhatom azt, hogy teljes leterheltséggel dolgozunk. 5 látássérült munkatársam van, és mindenkinek a munkaideje teljesen le van fedve, tehát bőven van tennivaló. Köszönjük szépen. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen Alexandrának, hogy a mi szemléletünket is formálta ezáltal az előadás által, és ahogy elhangzott, hogy ezeken a szemléletformáló alkalmakon egy-egy személy egyszerre vezető szerepben is lehet, és vezetett is lehet. Így úgy érzem, hogy Alexandra, te egyszerre vagy vezető és vezeted a református vakmissziót, és hagyod, hogy a Jóisten vezessen téged ebben a szolgálatban, és azt köszönjük neked. Harmadik előadás címe Akadályozottsággal élők gondolatköre a szinódusi záró dokumentumban. Ez 2024-es dokumentum. Tisztelettel és szeretettel felkérem dr. Laurinyec Mihály atyát, tanszékvezetőt, Pázmány Péter Katolikus Egyetem, Hittudományi Kar, Erkölcsteológia tanszék és a Reménykör egyik alapító tagja. Tartsd meg előadásodat, kedves Misi atya! Tisztelettel és szeretettel köszöntöm én is a jelenlévőket, illetve az online bennünket követőket. A mai előadásomnak a rövid vázlata így néz ki. Először beszélnék a színodusnak a logójáról, azután beszélnék egy-két dokumentumról, amely a színodussal kapcsolatosan fogyatékossággal élők témakörében megjelent, illetve konkrétan magának a záró dokumentumnak az ismertetése lenne a fő célkitűzése a mai együttlétünknek. Nem tudom, hogy a jelenlévők közül valaki úgy maga elé tudja képzelni a Katolikus Egyházban 2021, illetve 23-24 közötti színodusi logóját, hogyha véletlenül nem, akkor én most segítenék azzal, hogy csináltam egy olyan kísérletet, hogy leírom azok számára is ezt a képet, ezt a logót, akik nem tudják a szemükkel követni, illetve látni ezt a logót. A kép 4 részre osztható. Az első rész bal oldalt egy aranyszínű vonalakból álló alak átlósan balról fölfelé, fölébe emelkedik a középen lévő, balról jobb irányba haladó embercsoportnak. Ez az emelkedő, aranyvonalakból álló alak, mintha kitárná a karját a középen lévő csoport fölé, fölül pedig egy fej arányban lévő aranygömböt, mintha kehelyként magába foglalna. Lehet akár eukarisztikus kehely, szentostya jelkép, de a Szentlélekre is utalhat. A második része jobb oldalon az embercsoporttól jobbra a színodus felirata, lila színben, alatta kékkel a kezdőév, illetve alatta pirossal a záró év dátuma 2023, amit később 24-re változtattak. A harmadik része a logónak alul egy felirat, lila színnel, egy szinodális egyházért, alatta pedig zöld színnel közösség, piros színnel részvétel, lilás-kékkel küldetés felirat található. A kép középső, negyedik része balról jobb irányba haladó embereket ábrázol. 15 fő, zöld, kék, piros, lila, citromsárga, bordó színekben szimbolikus alakok. Közöttük van balról jobbra, sorban egymás mellett
részben egymás mögött, kicsit takarva, az első egy nő, utána egy férfi, talán fogják egymás kezét. Egy másik férfi, aki valószínűleg egy sémlés, sapkás fiú kezét fogja. A fiú elég magas ahhoz képest, hogy fogni kelljen a kezét. Utalhat esetleg egy értelmileg akadályozottra. Mögöttük a képen félig takarva egy aranysárga ruhában lévő püspöksüveggel, kezében aranyszínű pásztorbot. Ez a pásztorbot fölébe emelkedik az egész közösségnek. A pásztorbotnak a kunkorában egy kereszt van. A pásztorbot vonalában egy idős hajlott hátú ember görbe végű botra támaszkodik. Előtte egy nő halad, nyakában egy kisgyermek. A nő előtt egy szerzetes nővéri fejfedőben. Előttük egy fiatalos nő kerekesszékes férfitól, aki szintén nem néz ki idősnek. Előttük egyre kisebb arányban 4 fiatal gyermek, egy leány hátizsákkal vagy iskolatáskával a hátán. Előtte egy kisebb fiú, mintha tartana a kezében egy játékot, előtte egy kislány, aki a sort vezető legkisebb fiú vállára teszi a kezét. Ez a logó. A dokumentumokról. Először elkészült egy dokumentum 2022-ben, amelynek a címe az Otthonunk az Egyház. Ezt a dokumentumot a Laikusok Család és Élet Dikasztériuma szervezésében több mint 30 érintett sorstárs és intézetvezető készítette el. Ennek a linkjét az együttlátók és az egész tanulmányt rendelkezésre bocsátom, hogyha valaki el akarja olvasni a dokumentumot, akkor elolvashatja a magyar fordítást is. Ugyanez a dikasztérium 3 videó előadást is rögzített azokkal kapcsolatosan, akik munkatársai, mozgássérült, értelmileg akadályozott, Down-szindrómás, fiatal, látássérült, egy hipovedente jezsuita atyának a személyében, illetve egyéb testi fogyatékossággal bíróknak az interjúit találjuk itt. Ez után ezt a dokumentumot átadták a Szentatyának, illetve az előkészítő bizottságnak, majd pedig közvetlenül a színodusnak a záró munkálatai előtt újból összejött ez a csoport, a tapasztalatokat összegyűjtve, és ekkor készítették el a Határtalan Öröm című dokumentumot. Annyit erről, hogy jövő szombaton Kaposváron ezzel a címmel lesz majd egy szinodalitásról szóló konferencia, ahol ennek a továbbviteléről lesz majd szó. És maga a dokumentum, a záró dokumentum, ami 2024-ben, októberében az akkori ülésen készült el. Ezen a dokumentumon konkrétan a 63. pont beszél kifejezetten a fogyatékossággal élőkről, illetve azon túl beszél még olyan témákról, hogy a marginalizáltság, a fogyatékkal élőkön túl a kirekesztettek, a társadalom peremén élők, illetve a kiszolgáltatott felnőttek. Konkrétan a 63-as pont szó szerint így hangzik: a megkereszteltek missziójáért való társfelelősség előmozdítását szem előtt tartva elismerjük a fogyatékossággal élő emberek apostoli képességeit, akik az evangelizáció aktív eszközeinek érzik magukat, és akik elhívásnak és küldetésnek tekintik ezt a tevékenységet. Nagyra értékelik a hozzájárulást, amely az általuk hozott hatalmas emberi gazdagságból fakad. Elismerjük a szenvedéssel, marginalizációval és diszkriminációval kapcsolatos tapasztalataikat, amelyeket néha még maga a keresztény közösségen belül is elszenvednek, az együttérzés kimutatására irányuló, ám olykor atyáskodónak bizonyuló próbálkozások miatt.
Annak érdekében, hogy ösztönözzük részvételüket az egyház életében és küldetésében, javasoljuk egy egyházi kutatóközpont létrehozását a fogyatékossággal kapcsolatban. Eddig a dokumentum. És egy kicsit azért emeljünk ki ebből egy-két szempontot. Ugye a mai konferenciáknak a téma, a forrásoknak a témája, és egy új forrás az akadályozottsággal élőknek a tapasztalata, amellyel hozzájárulnak az Anyaszent Egyház küldetéséhez. Tehát az az életút, amellyel ki minden egyes ember. Ezért volt érdekes, hogy a Ferenc pápa az egész színódus nem csak azok felé nyitotta ki, akik a katolikus egyháznak a tagjai, hanem mindenki felé, ugyanis az, hogy hogyan él a katolikus egyház ebben a világban, annak a külső megítélői, nagyon jó kritikusai, és hogyha jól lélekkel fogalmazzák azt meg, elősegítő kritikusai lehetnek. Például, hogy milyen elvárások vannak az egyházzal kapcsolatosan, és hogyan látják kívülről az egyházat. Tehát egy sajátos forrás. Azután ugye az, hogy társfelelősség, amely a megkereszteltség missziójából fakad. Az azt jelenti, hogy aki meg van keresztelve, az társfelelős a misszióban. És ugye ez egy nagyon érdekes dolog, hogy amióta a gyermekkeresztség fennáll, azóta tulajdonképpen nem tesszük feltételévé a keresztségnek azt, hogy a keresztelendő az értelmének a teljességét bírja, értelmi képességeinek. Ugyanis vannak olyan szentségek, és ebben van most egy paradigmaváltás, hogy melyek azok a szentségek, amelyekhez szükséges az értelmi képességeknek a birtoklása. Gondoljunk csak a bűnbánat szentségére, vagy a felnőtté válásnak, a bérmásnak a szentségére. Nagyon érdekes átalakulás van ebben a katolikus egyház gyakorlatában. Tehát, hogy a megkereszteltségből fakad, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag, hogyha van egy hitből fakadó közösség, amely annak a például értelmileg akadályozottnak a hitét gondozza és karban tartja és kézben tartja, hogy például nem fog csúnyán viselkedni a templomban, vigyázza rá, hogy az ilyen botrányoktól megvédje a közösséget is. Éppen most a napokban történt az, hogy a Szentpéter bazilikában botrányosan viselkedett valaki. Tehát, hogy ettől megvédi őket az Anyaszent Egyház, tagságok, közösségek közvetlenül, akkor az azt jelenti, hogy a megkereszteltség által már tudja gyakorolni ezeket az apostoli képességeket. Aktív eszközzé, aktív tagjává válnak a keresztény missziónak. Vagyis nem csupán passzív, hanem aktív tagjai, akik nem csupán résztvevői egy konferenciának, hanem maguk is előadói, ahogyan ebben a mostani alkalomban is olyan jól tapasztaljuk ezt már évek óta. Szenvedés, marginalizáció, diszkrimináció. Ez a három szempont, amit kiemel a dokumentum, tehát konkrétan a fizikai fájdalom. A marginalizáció az egy sajátos, és a diszkrimináció egy sajátos formája a lelki szenvedésnek. A dokumentum, ahol beszél a marginalizációról, nagyon szépen kifejti bővebben is, hogy mit is értünk, és hogyan is nyilvánulnak meg gyakorlatilag minden akadályozottság esetében a marginalizációnak a gyakorlatai, a megnyilvánulásai, és természetesen szempontokat is ad arra, hogy hogyan lehet ezeket gyógyítani. És amit külön ki kell emelnünk, az, hogy az együttérzés kimutatására irányuló, gyakran atyáskodó, hibás magatartás. Hogy hol a határa annak, ahogy segíteni kell, hol a határa annak, amikor engednünk kell, hogy ki a saját képességeinek megfelelően bontakoztassa ki misszióját, küldetését, hivatását az Anyaszent Egyházban. Az, hogy ilyen egyházi kutatóközpont alakul-e majd, az szerintem a mi együttműködésünknek is a része lesz. Köszönöm szépen a figyelmet! Köszönjük szépen! Még maradjál, hát. Szabad kérdéseket föltenni. Köszönöm. Az
elhangzottakkal kapcsolatban. Köszönjük szépen az együttműködés lehetőségét a Reménykörrel, és köszönjük szépen, hogy meghallgathattuk ezt a nagyon is elgondolkodtató előadást Misi atyától. Lelki útra való a telefotellel. Mi az a telefotel? Miféle lelki útra valóról van szó? Ezt fogjuk meghallgatni Dankó Páltól, aki Nyíregyházáról érkezett, a Vakok és Gyengéllátók Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei egyesületének alelnökétől, aki egyben irodavezető, szolgáltató centrum vezető, rendszergazda, és hát természetesen a Telefotel információs rendszer koordinátora. Hoztam egy kis puskát is magamnak. Én is szeretettel köszöntök mindenkit, akár az itt lévőket is, meg az online térben lévőket is. Én csodálattal hallgattam az előttem szólókat, mert tényleg nagyon jó volt őket hallgatni. Munkám során más nem csinálok, csak hallgatok egyébként, mert hangstúdióban nekem az a dolgom, hogy hallgassak és rögzítsem a beszélgetést, vagy a felolvasandó anyagot. Ezért én a felolvasásban, tehát a beszédben sem vagyok annyira otthon. Kis vázatot készítettem, amit lehet, hogy egy kicsit közelről néha belebújok, de ez mondjuk a kamera tudja le. Nem, elég lesz. Így se látok úgy, hogy mindegy. Úgyhogy Nyíregyházáról érkeztem, a Vakok és Gyengéllátók Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei egyesületéből, ahol Marcsi szépen összeszedte itt a sok tituluszt, de azért van ennyi címünk, mert hogy kevesen dolgozunk, összesen 6 látássérült dolgozik csak, és elég sokat tennivaló, tehát például stúdióvezető is vagyok, hát igen, az vagyok, mert egyedül dolgozok a stúdióba, meg az önkénteseim, úgyhogy ez ezért alakult ki. Mi is az a Telefotel? Marci feltette a kérdést. Úgy szoktam mondani, hogy jó, hogy nem sportegyesület vagyunk, mert nem igazán támogatja ez a szolgáltatási mozgást. Mivel a Telefotel egy fantázia név, ezt úgy találtuk ki. A Telefotelnek az eredeti változatát Amerikából hozta Nemes Nagy Tünde elnök asszony az ötletét. Neki mindig van valami ötlete, és mi meg szoktuk valósítani. Tehát ez az ötlet nem a sajátunk, hanem Amerikából származik, ahol egy kicsit nagyobb volumenű ez a szolgáltatás. Ott több hangstúdióban egyszerre több önkéntes olvassa fel az ottani akciós újságok tartalmát, TV csatornák műsorait, és gondolom nagyobb a hallgatottságuk is. Tehát a Telefotel egy telefonos információs rendszer itt Magyarországon, ami úgy tudom, hogy egyedülálló jelenleg. Így van. És a lényeg az, hogy önkéntesekre alapul. Az önkéntesség Magyarországon nem annyira terjedt el, mint például Amerikában vagy külföldön. Itt még ilyen gyerekcipőbe jár, tehát nagyon sok önkéntes jelentkezőnk van, de amikor már élesbe megy a dolog, tehát hétről hétre kell jönni, mindig fix a dolog, csinálni kell, akkor már lemorzsolódnak. Úgyhogy én nagyon tisztelem és becsülem az igazi önkénteseinket, de azért a számuk gyarapszik, tehát vannak, tehát pozitív a dolog. Telefotel Nemes Nagy Tünde járt Amerikában 2008-ban, és ő vetette fel ezt az ötletet, hogy a meglévő telefonos információs rendszerünkre rá lehetne építeni egy ilyen szolgáltatást. Megpróbáltuk, először, hát mivel műszaki ember vagyok, elmondom a műszaki hátterét, volt egy kicsi kis Málna PC-nk, és azon próbáltam meg. Hát az 3 nap alatt összeomlott, mert többen hívták, nem győztem feltölteni, aztán kellett egy kis beruházás, és így lett egy ilyen kis mikroszerveren üzemelő telefonközpont, ami VoIP alapú telefonvonalon működik. Ennek az a lényege, hogy egyszerre többen, akár 10-15-en is tudják hívni, és mind a 15 vonalat ki tudja szolgálni. Tehát nagyon fontos a több idejűség egyszerre, mert hát az ország egész részéről lehet hívni.
nyomógombok segítségével működik ez az IVR rendszer, ugyanúgy, mint hogyha felhívjuk a szolgáltatót, Telekom vagy bármilyen szolgáltatót, hogy válasszon a alábbi menük közül. És akkor itt van lehetősége a felhasználónak választania. De hogy miért is kell ez? Mivel célcsoportunk a látássérültek, mondhatnánk azt, hogy van internet, meg tudják nézni, de igen, ám csak nem minden akciós újság például nem minden érhető el interneten keresztül, vagy van, akik nem tudják használni. Például az idősebb réteg nehezebben használja az internetet általában. Tehát így jött az ötlet, hogy a nem hozzáférhető információkat feltesszük egy telefonos információs rendszerre, amit önkéntesek olvasnak fel. És ez úgy látszik, hogy elég jól működik. 2019 óta hány év telt el? 6 év telt el, már több mint 6 éve működik ez a rendszer, és olyan 1600-2200 hívás van havonta, így soknak tűnik, de több nem 1600 ember hívja, tehát egy ilyen 40-50 törzs felhasználó van, csak hát mindig kíváncsiak valamire. Hogy mire is lehetnek kíváncsiak? Azt puskázok egy kicsit. Tehát az egyes gombon elérhetőek 9 TV csatornánk volt, de most már csak 80, mert az M2-re nem nagyon volt igény, mese csatornára. És 2 rádiónk van, a Kossuth és a Bartók, amit azt gondoltuk, hogy nincs is rá szükség, de amikor egyszer-kétszer elfelejtek feltenni például egy Kossuth rádió műsort, már az üzenetbe jön, hogy hello, hol van a műsor. A 2-es gomb a legnépszerűbb, mert ott vannak a hipermarketek és a drogériák és a patikáknak az a heti aktuális akciós újságainak ajánlata. Itt a Tesco, Spar, Lidl, Aldi, Penny, Auchan, Privát, ezek a hipermarketek szerepelnek, Rossmann, D.M. Müller, a drogériák és a Alma Pingvinben úgy gyöngypatikák. Így fejből tudom, mert hát ezeket így szerkeszteni kell mindig. A 3-as gombra került az NVGOS hírlevele, ami június 20-ától nem volt elérhető, mert nem tudom, ott valami átszervezés van, és az önkénteseik már nem olvassák fel, ezt nem mi csináltuk. De most újra elkezdtük saját önkéntesekkel, tehát a 3-as gombon újra lesz NVGOS hírlevel. Nem tudom, hogy van-e itt, aki ismeri? Igen. Igen, meg gondoltam. Meg Marci is gondolom. Igen. A 4-es gombon közérdekű számok vannak, mint például a segélyhívó számok, közszolgáltatók elérhetőségei, lelki segélyszolgálat, utazással kapcsolatos számok. Az 5-ös gombon segélyeszközboltok szerepelnek, ami egy kicsit most ilyen mostoha gyerek, mert annyira nem küldik az anyagot a segélyeszközboltok, kivéve az Együttlátók Alapítványt, mert azt Berta Edina szorgalmasan szokta küldeni, és mindig ír nekem verset is hozzá, amit nagyon köszönök. Tehát még a Láthatárbolt szerepel rajta, az Alkosoft segélyeszköz kínálata az most nincs, és az NVG sem küld. Tehát ezeknek még ott van a lehetőség, hát reméljük ez is összejön. A 6-os gombon országos programok vannak havi szinten, tehát amit úgy látássérülteket érdekelhet, színház, koncert, vagy bármi ilyen jeles napok egész ország szerte összeszedve. A 7-es gombon az Egyesületünk szolgáltatásai vannak, amikből vannak bőven, tehát nagybetűs naptár, Braille naptár, kiadványaink, meg a szolgáltatások. A 8-as gombon heti aktualitások érhetők el, itt az időjárás és a névnap szerepel, ami a névnap a Hobby Rádió támogatásával készült, és az időjárás van egy lelkes amatőr meteorológusunk, aki nagyon régóta, 2019 óta küldi minden hétről hétre az anyagot, és ő fel is olvassa. A 9-es gombon elérkeztünk, a lelki útra való hét mindennapjára szerepel, amit mindjárt elmondok, még a nullás gomb ismertetése után, mert a nullás gomb nagyon fontos számunkra, ott lehet üzenetet hagyni, és szoktak is hagyni, amit én nagyon szeretek, tehát a hangnemet azt nem annyira, de elfogadjuk, mert általában számunk érő üzeneteket szoktak küldeni, ritkán köszönő üzeneteket, de hát a számunkérésből tudunk tanulni, hogy hoppá, éppen mit nem tettem fel, vagy mit szeretnének,
így jöttek a fejlesztések is. Tehát ez az üzenet gomb, ez nagyon fontos számunkra, mert itt kapunk visszajelzést, hogy minek van értelme. És a 9-es gombhoz elérkeztünk, az a lelki útra való a hét mindennapjára. Ez majd ki fog derülni, hogy ez sem a saját gondolatunk, hanem ezt is idéztük valahonnan. Ennek a lelki útra valónak az ötlete a kolléganőmtől, Csorbáné Mágori Gabriálától jött, aki már nem dolgozik velünk, de önkéntesként megmaradt, és ő maradt a Telefotelnek a hangja továbbra is. Tehát vele próbáltuk ezt megvalósítani, ám nem akart sehogy sem összejönni, és egyszer csak az egyik önkéntesünknek a férjének az unokatestvére, nem tudom, elmondhatom a nevét, hogy Tóth Vivien, a református, evangélikus misszióban dolgozik, vagy ott munkálkodik, és ő vette valahogy, a Jóisten küldte nekünk őt, hogy ő kezdte el ezt megszervezni. Neki is volt egy ilyen ötlete, hogy a Telefotellel ezt meg lehetne valósítani. Ő vette ki végül is az oroszlán részét ennek a szervezésében, megkereste először tehát az evangélikusokat, aztán megszervezte azt, hogy mi megkapjuk a felolvasott hanganyagokat az ő heti áhítataiból, amit megcsinál a Szarvas Rádió, azt hiszem, és a... Milyen rádió? Szola Rádió. Igen, a Szola Rádió. És akkor, akik ezt csinálják, felvették velünk a kapcsolatot, megkaptuk az elérhetőséget, és Google Drive-on hétről hétre mindig megkapjuk az előre felolvasott hanganyagot, de mivel ők rádió, tehát zene van alatta, mi megkértük, hogy a zene nélkül kapassuk már meg, mert a telefonvonalon az érthetőséget rontja ez a zene, és még azt is megcsinálják, hogy zene nélkül kapjuk a hanganyagot például. Úgyhogy az evangélikus után, tehát ez ilyen 2024, ez nem olyan túl régi, 2024. szeptemberében indult el ez a lelki útra való az evangélikus áhítatokkal, aztán sikerült ugyanúgy Tóth Viviennek megszervezni a református igeidőket, azokat is megkapjuk, azt Cseh Ádám küldi nekem, tehát szorgalmasan, és teljes odaadás, tehát nincs olyan, hogy lemarad, vagy nincs, nem kapjuk meg, itt mindig van anyag. És akkor később meg a katolikusok jöttek, csatlakoztak, tehát Vivien írta, hogy jönnek a katolikusok is. És akkor így teljes lett a kép, tehát így akkor lefedjük az egész keresztény egyházat, és akkor mindenki jelen van. Baptisták még nincs. Tessék? Baptisták még nincs. Igen, na hát nyitottak vagyunk, úgyhogy bárkit várunk, aki belefér ebbe a dologba. Ott Fehér Jánost kellett keresnem, ő rendszergazda, de ővel csak e-maileztünk, és én a weblapról le tudom tölteni, tehát mindig egy hétre előre a hanganyagokat, és én ezeket szépen rendszerezem, és nekem 6 óra 13 perckor otthon reggel, ez általában ilyen szertartásá vált, hogy a lelki útravalókat frissítem. Tehát, hogyha azt nézzük, az előtten szólók teljes életét kitölti a vallás, tehát ők benne vannak, mi az Egyesületnél, mi elkezdtük, tehát az út eleje talán szerintem. Tehát elkezdtünk valamit, és kis részt szolgálunk, tehát teszünk hozzá ehhez a dologhoz. Mi ennyit tudunk tenni. És akkor azt nem mondtam még el, hogy ez a szolgáltatás tehát úgy működik, hogy vannak önkénteseink, hát ilyen 20 önkéntes dolgozik, akiket én szépen ki tudok használni, és ők be is jönnek általában felolvasni. Szerda, csütörtök az a Telefotel napja, 2 nap van új rendelkezésre, amikor tudnak jönni, rugalmasak, bejönnek a kis stúdióba, bemennek a kuckóba, Marci már azt hiszem jártott nálunk a kis stúdióba, én kint ülök, ők meg szépen olvasnak nekem, utána ezek mennek ki a rendszerre, és még az informatika látássérültekért alapítvánnyal van kapcsolatunk, mert az akciós újságokat oda is feltöltöm, és ott a látássérültek le tudják tölteni hanganyagba, és mert ott az volt a kérés, hogy lehessen megállítani egy ilyen felvételt, egy ilyen hanganyagot. Azt viszont nem lehet kivitelezni a telefonközponton, és így,
Ha letöltik a hanganyagot, akkor meg tudják állítani, és ki tudják jegyzetelni akár, hogy hol mi kapható, mennyiért, és akkor így könnyebben el tudják érni az árucikkeket. Hoztam egy kis gyakorlati példát is, például majd megpróbálok egy élő hívást is elindítani, de az hát mindig veszélyes dolog, mert pont ilyenkor, ha nincs internet mondjuk az irodában, akkor az kudarcba fullad. Még annyit szerettem volna mondani, hogy a katolikusok csak annyit kértek, hogy jelenjen meg a menünkbe, tehát mindig rendelkezésünkre bocsátják, ott az Evangélium 365 biztosítja a hanganyagot, az hangzik el. Az evangélikusoknál meg mindjárt. Az evangélikus bibliaolvasó útmutató igéit és az állítatokat a Rádió Szarvas, a Szóla Rádió és a Magyar Evangélikus Rádió Misszió munkatársai olvassák fel. Az üzenetek a Magyarországi Evangélikus Egyház gyülekezeti és missziói osztálya és a Luther kiadó gondozásában Galambos Ádám szerkesztésében megjelent Békesség, lelki útra való az év mindennapjára című kötetből származnak. Tehát itt van a szlogen, hogy nem mi találtuk ki ezt a lelki út, csak a hét mindennapjára, mivel hogy hetente kapjuk az anyagot, és akkor innen jött, hogy az a hét mindennapjára legyen. És akkor, hogyha érdekes lehet, akkor megmutatok egy hívást, jó? Ja, pont a lényeget nem mondtam el, hogy milyen számon érhető el a szolgáltatás. Az a 0680, ez a zöld számunk, tehát a 0680 80 45 85-ös szám, ez zöld szám, tehát ennek a díját mi fizetjük, de van egy költséghatékonyabb szám, amit azt szoktuk mondani, akinek ingyenes díjcsomagja van, akkor az hívja már inkább a 42-es, 220 640-es számot. Ez egy sima vezetékes vonal, ami, tehát az nekünk nem kerül pénzbe. Az iPhone nagy lelkűen 80%-át támogatja a zöld számnak, tehát elég jelentős összeg, tehát havonta ilyen 50-60 ezer forintot ők fizetnek belőle. És akkor megpróbálok egy hívást. Üdvözlöm! Itt a Telefotel. A vakok és gyengéllátók Szabolcs-Szatmár És itt elmondja, menj, de most mi csak a 9-est fogjuk menni. Képzüléke billentyűzetének segítségével az alábbi 1-es gomb. Az evangélikus bibliaolvasó útmutató napi ige kiadványának áhítatai. 2-es gomb. A református igeidősorozat napi ige magyarázatai. 3-as gomb. A Magyar Katolikus Egyház napi evangéliuma. És akkor itt lehet választani, és akkor majd mindenki hallgassa meg otthon kedvére. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen. Van egy kérdés Pálhoz. Vannak helyi hírhelytek, és vannak országos hírhelytek. Inkább országosban gondolkodunk, mert hogy ez országos szolgáltatás, és akkor még az az előnye a 42-es számnak, hogy ez külföldről is hívható, mert a 80-asat nem tudják például magyar ajkú határon. Na igen, bocsánat, így kell mondani. Úgyhogy inkább országosra törekszünk. És hogyan válogatnak a menük között? Tehát hallottuk azt, hogy egy gomb alatt több minden található? Almenük is vannak. Tehát hogyha megnyomom például a 2-es gombot, akkor válasszon az alább hipermarketek akciói közül. Egy-egy gomb Tesco-ket, ott megint almenük vannak. Először bonyolult volt az embereknek, de így szépen megszokták. Persze, az logikus. Igen. Sőt, vissza is lehet lépni, ha meg akarja hallgatni, akkor megnyomja a nullás gombot az adott menübe, vagy olyat nyom meg, ami abba a menüben nem releváns, akkor újra elmondja neki a menüt. Úgy sikerül, úgy próbáltam felépíteni a menürendszert. És akkor az önkéntesetek felolvassa? Az önkéntesünk. Tehát most TV Paprika 25% kedvezménye 4,99? Így van. Pontosan. Van olyan önkéntesünk, aki egy PDF dokumentumba kedve szerint rá van bízva, amit őt szeretne, azt kigyűjti. Egy ilyen 6-10 perc anyag meg van neki adva. Ő kigyűjti, jön az önkéntesünk, ő felolvassa, és akkor, tehát oda egy menühöz egyszerre már 2 önkéntes kell. A tévénél ott a port.hu-ról olvasunk, meg a rádiónál a Klik, Média Klik, azt hiszem.
Tehát megvan adva mindig, hogy honnan, és vannak olyan ügyes önkéntesünk, aki otthonról olvas. Tehát a hírlevelet most azt otthonról olvassák. Telefonról. Nem szeretem a telefonról olvasni, de hát, na, valamiért. Azért egész jó minőségben lehet most már így is felmenni. Köszönjük szépen! Nagyon szépen köszönöm én is. Ez az előadó is szép, nem volt olyan kényelmes, mint egy fotel, de a telefotel kényelmes elérhetőséget biztosít a lelki útravalónak, és most úgy érzékelem az érdeklődésből, hogy nem csak látássérültek lehetnek célcsoport, hanem egy jól látó ember is kényelmesen hozzáférhet akár az akciós információkhoz is. Köszönjük szépen Dankó Pál előadását, és most néhány perc szünetet fogunk tartani, majd visszavárunk mindenkit a konferenciára. Köszönöm szépen!